Lippai Marianna nehéz időszakon van túl. 2010-ben elveszítette egyetlen 13 éves kislányát, Dominikát. Ám mégis ő ad erőt másoknak. 5,5 évesen lebetegedett, egy genetikai kromoszoma betegsége volt, ami akkor, 2002-ben, amikor kiderült a betegsége, kiderült, hogy egy jelenleg sem Magyarországon, sem külföldön nem gyógyítható és nem kezelhető betegség, ami egy végelgyengüléses állapotot okoz, és halált. Ez nálunk 2010. szeptember 7-én következett be. Ott voltam mellette, fogtam a kezét, és úgy engedtem el utolsó útjára egy nagyon szép helyre, hogy megígértem neki, hogy boldog leszek. Marianna a kislánya halála után megpróbált új életet kezdeni. Elvált, és később rátalált a szerelem is, és ma már boldog házasságban él. Ám nem volt könnyű talpra állnia. Nagyon sokat imádkoztam, kértem a jó Istent, hogy segítsen meg ebben, hogy tudjak ezután élni. Élni. Mert túlélni kell, és élni kell. Itt nincs arany közép út. Itt két út létezik. Vagy feladod, és vége, vagy felállsz és mész tovább mosolyogva, boldogan, mert van egy utad, amit neked is be kell járni. Az én lányom is bejárta, csak neki 13 évig tartott. Nem tudom nekem, meddig tart, de én az úton, amíg tart, szeretném az emberek kezét egy kicsit láthatatlanul fogni, és motiválni arra, hogy az élet szép. Tartogat nehézséget mindenkinek. Mindenkinek megvan a maga keresztje. De én motiválnám őket arra, hogy igenis örüljenek az életnek. Elkezdett blogot írni, megosztani gondolatait másokkal. Gondoltam, akkor most így kiírom magamból, ami bennem van, mert nagyon szerettem volna segíteni magamon. Én nagyon szerettem volna azt, hogy a családom jól érezze magát velem. Hogy lássák azt, hogy erőre kaptam, hogy boldog vagyok, amit tényleg megígértem. Mert tudod, amikor boldogtalan vagy és rossz állapotban vagy, akkor sok-sok ember életét is tönkreteszed. Nem csak magadat, hanem fájdalmat okozol másoknak is. Azt mondja, nagyon sokat tanult a kislányától. A hálát, az őszintességet, az élni akarást, az, hogy merjek élni, mindent egybevéve. Tehát egy gyermekről beszélünk, de ő egy bölcs gyermek volt. És én ezért kérem sokszor a szülőket is, hogy figyeljenek oda a gyermekükre, mert a gyerekek nagyon sok mindent tudnak, a gyerekek nagyon éreznek. A gyerekek látják a gondolatainkat. Tehát nem lehet semmibe venni az ő érzéseiket, vagy éppen az ő mondataikat. Mariannának idén immár második alkalommal jelent meg az Életkedv naplója, és írásaival igyekszik erőt adni másoknak. És az Életkedv igazából az belőlünk tevődik össze. Dominikából és belőlem. Az ő élni akarásából és az én életszeretetemből, amit tőle tanultam, és amit ő átadott nekem. Nagyon sok levelet kapok az emberektől, és olyan pozitív leveleket, nem tudom megváltoztatni senki életét, de az, amikor azt írják neked, hogy a padlóról állítottál fel valakit az írásaiddal, az már csodálatos dolog. Tettél valakiért valamit. Kővári Anna is rendszeresen olvassa Marianna írásait, amelyek neki is sokat segítettek. Nagyon sok erőt adnak minden nap a családi problémák megoldásában, a kamaszlányommal kapcsolatban, és pont emiatt nagyon sokszor meg is osztom, hogy ne csak én tudjak ebből erőt meríteni, hanem a környezetemben lévő anyukák is, akiknek hasonló kamaszlányok van. És mindezek az írások, amiket olvasok tőle, jobb kedve derítenek, és sokkal több pozitív energián van mindenhez. Mindig az az igaz, és az a biztos, amit ma megélünk. Mindig a jelen az igaz. Azt érezzük. Nincs már tegnap, elmúlt, vége. De ha reggel fölkelsz és kapsz egy napot, az azt jelenti, hogy amit tegnap nem tettél meg, azt ma még megteheted. Marianna előadásaival járja az országot, és hirdeti pozitív életszemléletét. Mindig sokan megkérdezik, hogy is szeretnél még másik babát? Persze, hogy szeretnék, hát 39 éves vagyok. Volt már sajnos két vetélésem, tehát két kisbabát veszítettem el tavaly és most idén augusztusban. De én tudom azt, hogy minden okkal történik. Én hiszek abban, és ezt igyekszem az embereknek is átadni. Nincs olyan, hogy hamar, nincs olyan, hogy később. Minden a maga idejébe érkezik. És tudom, hogy ez a baba is, amikor jönni kell neki, akkor el fog jönni. Én ebben hiszek, és hát várjuk nagy szeretettel, meg életkedvel.